Sziasztok! Megnézzük, hogy mit tudhatunk meg a szeretett kedvesről, hogy van ő, mit csinál, min gondolkodik, hogy gondol rád, hogyan érez irántad, jön-e, vagy nem jön. Szóval, ahogy szoktuk, megnézzük, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel. Lássuk, mit tudhatunk meg róla, mi van vele most. Pillanatnyilag az égiek felügyelete alatt áll, mert hogy a saját gondolataival nehezíti az életét. Állandóan agyal, állandóan bizonytalankodik, gyakran gondolhat valakire, aki számára fontos, az lehetsz te is, de bárki más is. És ezzel az állandó gondolkodással, állandó agyalással nagyon megnehezíti a saját életét, és olyan, mint hogyha most nekem, amikor raktam ki, az jött így menet közben már, hogy mint hogyha ezt így a föntiek árgus szemmel figyelnék, hogy most ő, na, mire jut, na, meghozza már végre a jó döntést, na? Szóval, hogy így érzékelem, hogy mint hogyha így szurkolnának is neki, már inkább így mondom. Na, lássuk az ellenséget. Bizony azért akadályozza saját magát, mert úgy látom, hogy valamiféle munkából, vagy kapcsolat megszakadás, félbemaradás, szünetelés sem miatt most nem érzi jól magát, viszont kellene ebben már valami határozott döntést hozni, valahogy tovább kellene ebben lépnie, vagy azokat az akadályokat kellene felismernie, ami őt tévúton tartják, vagy ha már felismerte, akkor pedig egy olyan nagy átalakulás, nagy döntést kellene hoznia, ami miatt éppen szurkolnak az égiek. Hát azért mondom, hogy itt ezt éreztem az elején, de ezek a lapok pont ezt támasztják alá. Na most nézzük a bírót, hogy őróla. Ez összefüggésben lehet egy találkozással, egy olyan találkozással, amiről állandóan meg akarja győzni magát, hogy nem fontos neki, valójában meg alig várja, hogy újra induljon, és itt megvan az esélye ennek is, hogy újra indul, de pontosan ez a bizonytalankodás, itt hogy középen itt gondolkodik, rengeteget gondolkodik, és ez mindenben megakadályozza őt, hogy a szíve helyett inkább az eszével kapcsolódik. Úgyhogy nem véletlenül van itt ez a nagy őrt állás, őrizet az égiek részéről, mert hogy úgy látszik, ez egy nagyon fontos szituáció, hogy most ő itt mit csinál. Az égiek nem tudnak beavatkozni a dolgokba, tudják egy irányba, tudnak bennünket egy irányba tolni. De nagyon gyakran, talán nálatok is előfordul, nálam biztos, hogy ellenkezünk, mert hogy emberi ésszel mindig valami más tartunk fontosnak, és ezzel szemben mondjuk az égi támogatás, égi segítség tehetetlen, és valahogy ezt érzem itt is nála, hogy szurkolnak neki, mert ők már többet az érdekében nem tudnak tenni. Persze van még, csak az biztos az egy másik fokozat. Na de megnézzük, hogy te hogy kerülsz itt a képbe, vagy egyáltalán képbe kerülsz nála. Szóval, hogy ez a szeretett kedves mit gondol
a nézőről, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan. Hát, hogy még gondol-e rád? Hát persze, hogy gondol. Hát nagyon is. Lehetséges, hogy hát egy olyan most elbocsátó szép üzenetről jött a szám, tehát ez jött, hogy lehet, hogy egy olyan vitátok volt, ami, ami a hűséggel, az elköteleződéssel, a bizalommal van összefüggésben, vagy volt összefüggésben, és, és ez ő neki talán most esik le. Talán most esik le, hogy az a beszélgetés az nem csak arról szólt, amit akkor ő meghallott, hanem sokkal többről, illetve hogy ő benne sokkal több van, mint amit ő akkor vagy előtte bármikor gondolt, mert az, hogy itt a gondolataiban is a szerelem, az irántad való szerelem, az elköteleződés, a hűség, a kitartás és ezzel kapcsolatos ellenérvek, illetve ellenszegülés, mondjuk így, az részéről, azért az itt nagyon is itt van. Na de nézzük akkor, hogy mit jelent itt a szerelmes nő. Mit jelent ez itt az ő gondolataiban? Elképzelhető, hogy nem mondott el valamit, vagy most szeretne elmondani valamit, amit még nem mondott el, és ez pillanatnyilag úgy tűnik, hogy nem is nagyon lehetséges, vagy őt annyira nyomasztja, hogy elmulasztotta ezt a fontos közlendőnek az elmondását, és most csak reménykedik, hogy azért lesz módja majd erre. Na és akkor nézzük itt a bosszúságot, mert ugye lehet, hogy emiatt van bosszúsága, hogy emiatt is érezheti ezt a bosszúságot, hogy ő nem tudta elmondani, vagy nem merte elmondani azt, amit szeretett volna, viszont úgy tűnik, hogy azért valami, vagy valami lesz. De itt most közben azért álltam meg, mert hogy nem veletek lesz, nem nálad lesz, hanem ő neki a saját környezetében alakulnak úgy a dolgok, hogy ott felpaprikázódik a helyzet, és akkor ez itt most nem a szenvedélyt mondom, hanem tényleg ezt a paprikás hangulatot, ezt a heves vitákat, ezt a kirohanást érzékelem most, tehát, hogy így lehet, hogy ő ettől a feszültségtől, ami benne van, ettől a sok agyalástól, ennek a veszteségérzésnek a megélésétől, emiatt van benne ez a nagyon-nagyon tényleg feszült, ilyen feszült idegállapotot érzek, amikor robban a legkisebb beszólásra is mondjuk, amit lehet, hogy máskor például ott, ahol lakik, ott az nem csinált régen, majd máskor ebből problémát, és most annyira pattanásig feszülnek az idegei, hogy minden kis dologra ugrik, és beleáll, és nem tudja magát visszafogni, mert máshol kell visszafognia magát ott, ahol valamiért úgy érzi, hogy nem tud előbbre jutni. Na de nézzük, hogy milyen érzések vannak veled kapcsolatban, milyen érzései vannak ennek a szeretett kedvesnek a nézővel. Biztos, hogy nagyon fontos vagy a számára, mert félelmek gyötrik, féltékenység akár a kapcsolattal összefüggésben, vagy a tietekkel,
vagy ha valamelyikőtöknek van másik kapcsolódása is, akkor azzal összefüggésben vannak neki kétségei, illetve az nem túl jól működik, mint az előbb is láttuk, hogy ott kirohanások vannak, és ez akár kommunikációban is megnyilvánulhat, illetve az érzéseiben ott van az is, hogy ő talán nem tudja, megint az jön elő, hogy nem tudja kimondani, elmondani neked azt, amit szeretne, ahogy szeretne, és emiatt is ő rosszul érezheti magát, de a szomorúságra kérek most. Hát nagyon, nagyon rosszul éli meg a mindennapjait, újra és újra, tehát megpróbál ő megfeledkezni arról, hogy mi történik körülöttem, megpróbál ő megfeledkezni, hogy mi az ő valódi problémája, de ezt nem tudja, mert újra és újra feljön benne a vágy, egyrészt irántad, másrészt meg ezt, hogy ő végre úgy tényleg el tudja mondani már, amit szeretne, na de ez nem megy. És itt az esküvőre kérnék szépen. Úgy látom, hogy hát ha a ti kapcsolatotokról van szó, akkor mindenképpen az is az ő érzéseiben szerepel, hogy itt nagyon erős ez a kapcsolódásra, a közös, hosszú távú közös együttlétre való igény, ez az érzés benne, de vannak neki olyan függőségei, vannak neki olyan be nem ismert, el nem ismert problémái, amelyek miatt ő nem tud határozott lenni. Nem tudja letenni határozottan melletted a voksát, mert mint az előbb is látszott, itt is kijön, hogy ő küzd magában, és ez bármi lehet, tényleg lehet az is, hogy például mondok egy példát, megint ez az ilyen hezitáló típusra nagyon jó példa, akinek mérleg érdekeltsége van, és ez nem csak a napját jelenti, hanem ha például az ő születési horoszkópjában a mérleg az valamiért domináns, és 1000 ok lehet rá, de ők nem tudnak dönteni. Ők képtelenek arra, hogy úgy döntsenek, mondjuk, mint egy kos, aki ha úgy érzi, hogy ez az igazság, mármint az ő igazsága, akkor ő simán megmondja a másiknak, hogy figyelj, neked nincs igazad, kész. A mérleg egy ilyenre nem képes. Tehát ez a két véglet, tehát azért is mondom, mert egymásra szemben állnak ez a két jegy, és például a mérlegtől nem lehet azt várni, hogy ő elválik. Ő nem fogja tudni kimondani. Hát ott valami nagyon nagy dolognak eltörténnie, hogy egy mérleg azt mondja, hogy ő elválik. Hát legfeljebb, hogyha tényleg olyan nagyon rossz egyébként a képlete, vagy legtöbb esetben úgy válik el, hogy a másik fél lép le, vagy a másik fél ad olyan okot rá, hogy már nem tud más megoldani, hogy nincsen más megoldás, de ő magától nem fog elindulni, az biztos. Mert hogy abban a pillanatban, hogy kilép az ajtón, meggondolja magát, és inkább visszamegy. Mert hát ő nem bánthat meg ennyire valakit. Na például lehet neki ilyen, és azért mondom ezt, hogy egy olyan probléma, amiről tulajdonképpen ő maga sem sincs tisztában, hogy ez a problémája, azzal meg végképp nem, hogy ezt hogyan lehet felülemelkedni, vagy hogyan lehet ezt átalakítani. Ahogy egy kósnál is nagyon nehéz, most megint a másik végletet mondom, és azért mondom ezt, mert ebben a témában, tehát a határozottság, a bátorság, a félénkség, a félelmek, ez a két jegy az, amelyik
nagyon durván tudja megmutatni a két végletet. A többieknél is ott van, csak másképpen van ott az érzelmek szeretet, sok minden más befolyásolja őket, de itt az látszik, hogy ő nincs ezzel tisztában, és azzal sem, hogy ezen hogy tudna ő maga segíteni. Úgyhogy hiába van itt ez a csodás lapok tömkelege, mert tényleg az, pillanatnyilag ő erre nem képes. Na hát ezért szurkolnak neki az égiek, mert ebben a stádiumban neki még nincs mondjuk úgy megírva előre, hogy akkor így drasztikusabb lépéseket is tehetnek az égiek. Lehet, hogy itt edáig szólt nekik ebben az időben a mandátumuk, és akkor ki kell várni, amíg a következő lehetőség jön, ha ő nem úgy dönt. Márpedig egyelőre nem dönt. Na, és akkor megnézzük, hogy mire számíthatok ti, és mit fog ő csinálni a következő néhány napban, 1-2 hétben. Ez a kérdés, hogy a néző mire számíthat ettől a szeretett személytől, következő néhány napban, 1 hétben. Mi az, amire vágyik vele kapcsolatban ez a szép és jó ember, aki lehet férfi és nő és bárki. Jaj. Az nem szeretem, hogy a középre itt ez a kevés pénz jön ki, azért gyajgattam, mert az azt jelenti, hogy bármit is akar, az nem úgy jön össze, még ha elképesztő vágy van benne, akkor is mármint a találkozásra, mivel az ott középen van, én nekem mindig azt jelenti, hogy itt a kisiklás, tehát hogy félrecsúszik valami, közbe jön valami, az mindig benne van. Na, kevés a pénzre, kérlek szépen. Igyekszik elnyomni magában az, hogy milyen nagyon, lelkileg milyen nagyon távol van a hétköznapoktól. Igyekszik azt ilyen felszínes dolgokkal láthatatlanná tenni. Hát ezek a rutin feladatok, amikor egyik lábamat teszem a másik után, és akkor nem látják, hogy közben meg nem is látok, csak megszokásból tudom, hogy hogyan kell egyik lábamat a másik után tenni. Tehát, hogy így ilyen szinten nem tudja, hogy merre van az előre. A látogatásra kérnek szépen. Szeretne erről beszélni is, szeretné elmondani, reménykedik, vágyik, de van valami, amit ő nem tud meglépni, nem tud átlépni. Ezt mondtam, hogy ezt éreztem végig egész idő alatt, hogy ő nem tud, hiába van itt minden benne. A vágyra is kérek még. Sokat gondolkodik azon, hogy mi az, hogy elköteleződés, mi az, hogy hűség, kihez legyek hűséges, a múltban mit tapasztaltam, ki vert át, hogyan vert át, és akkor én azt mégis megbocsátom, vagy mit csináljak, vagy hogyan legyen, vagy mennyire számít az én vágyam, és mit tehetek én érte, hogy ne bántsak meg senkit sem. És ugye van olyan jegy például, akinek az alsó szintű megélése az annál pedig a félelmek, elképesztőek a félelmek, olyan mértékben van benne félelem, például a mérlegnél attól való félelem, hogy ő egyedül marad, mert ő neki muszáj, hogy legyen egy társ mellette, muszáj valaki ott legyen. De van, akinél az érzelmi hiánytól való félelem van.
van olyan jegy, amelyik attól fél, hogy de ilyen nagyon-nagyon, tehát depressziós, vagy ilyen hisztériás módon van benne a félelem, például attól, hogy mi lesz, hogy lesz-e jövő héten, jövőre elég pénzem. Szóval, hogy mindegyik jegynél ilyen más, de vannak olyan különleges esetek, amikor nagyon-nagyon-nagyon erős ez a félelem valakiben, és én egyre inkább azt érzem, hogy ő benne valami, de inkább ilyen kevert dolog lehet, tehát hogy ettől a társnélküliségtől is fél, amire így azt mondják, hogy társfüggősége van. Nem. Neki ezt kell megtanulni, az a feladat, hogy megtanuljam, hogy a való igényemet, azt hogyan tudom másképpen megoldani, illetve hogy azt hogyan tudom. Tehát ez nem függőség, ez megtanulandó lecke, életlecke. Ezek mind azok. Tehát, hogy akik ezt így használják, hogy kinek milyen negatív tulajdonsága van, az nem negatív, hanem azok megtanulandó feladatok. És innentől kezdve nagyon jól lehet tudni, hogy kinek mi az életfeladata, vagy a sorsfeladata. Hát ennek a szegény kedvesnek, ennek a szeretett kedvesnek ez most egy nagy lecke, pillanatnyilag úgy látom, hogy ő neki dönteni kellene, elsősorban saját magában bizonytalan, amit fel kellene dolgoznia, ezért aztán úgy látszik, hogy nem nagyon lesz itt nagy áttörés a következő néhány napban, de hát a reményt nem adjuk fel, mert az, ha meg utoljára, itt van az utolsó lapként is a remény, tehát olyan javaslom nektek is, hogy ne adjátok fel, mert bármi történhet, ha úgy érzitek, hogy ez nektek szólt ez a kirakás. Ha szeretnétek, hogy egyénében csináljunk, akkor keressetek az elérhetőségen, a leírásban, találjátok meg, ott még találtok egy csomó információt, mindenfélét, például ezekről is, amiket beszéltem itt, de egyéb más dolgokról is. Kommentben meg is írhatjátok, azt is megírhatjátok, hogy ezt ti hogyan élitek meg. Nálatok vannak-e ilyen bizonytalanságok, vagy ti hogyan tudjátok feldolgozni ezeket a döntési helyzeteket, hogy mennyire tudtok ti dönteni, vagy sem. Ezt, ha megteszitek, köszönöm, elolvasom, és itt akartam elmondani, hogy valamit változtatott a YouTube ezen a dolgon, és újabban azt látom, hogy nem látom, vagy nem hozza fel minden kommentet. Nem értem miért, mert én mindig úgy jelölöm be, hogy mindent mutassa, és aztán utólag kiderülnek, hogy egy csomót mégsem mutat, úgyhogy elnézést kérek, ha valakinek nem válaszolok, nem azért, mert hogy én nem nézem végig rendszeresen, és nem akarok válaszolni, hanem újabban össze-vissza kevergeti, és próbáltam beállítani már tegnap is, hogy mutassam mindet, nem találtam rá, illetve amit én beállítok, hogy mutassam mindet, azt meg figyelmen kívül hagyja, úgyhogy elnézést kérek, de ettől nagyon örülök, hogyha kapok, és igyekszem válaszolni. Köszönöm a like-okat és a feliratkozást is, a kis haranggal beállíthatjátok az értesítéseket, hogyha felteszek egyet, akkor csak rá kell pöttyinteni, és akkor mindjárt meg is jelenik nálatok az új videóról az értesítés, de amíg nem találkozunk, addig is minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok!